Vasárnap választania kell a magyaroknak, hogy visszatérünk a Gyurcsány korszakhoz, vagy pedig folytatjuk az Orbán Viktor és kormánya által kijelölt utat. Azonban azt tudniuk kell, hogy minden egyes elvesztegetett szavazattal nő annak az esélye, hogy visszatér a Gyurcsány korszak. És ebben ezzel tisztáznunk kell azt is, hogy a Jobbik a Fidesz ellenzéke, és minden egyes szavazat, amelyet a Jobbik kap, azzal csökken az esély annak, hogy az Orbán Viktor vezette kormány tudja folytatni a kormányzást. Tehát 2010-ben elindult egy folyamat, amiben a Fidesz kapott felhatalmazást a választópolgároktól. Két dolog kellett ahhoz, hogy ez a folyamat igazándiból erőre kapjon. Az egyik a kristálytiszta határozott célok, és a másik pedig egy határozott parlamenti többség. A határozott parlamenti többségnek az eredménye az, hogy Orbán Viktor végig tudta vinni azokat a feladatokat, amiknek az eredményeit ma is látjuk országszerte. Három legfontosabb dolog ezek közül a rezsicsökkentés, ugye a munkahelyteremtés és a családok terheinek a csökkentése. Ezek a folyamatok elindultak, de még korán sem fejeződtek be. Azt szeretnénk, ha ezek folytatódnának, és ebben az eredmények még jobban kiteljesülnének, még jobban tudnánk ezeket a polgárok javára fordítani.